Na gyerekek, nagy fába vágom a fejszémet, az előbb pattant két fejet. Kíváncsi vagyok, hogyan fog sikerülni. Szóval hitbeli témáról fogok szót ejteni, és bizonyítás lesz benne. Ez azért zentségtörés, és azért értelmetlen, hiszen hinni annyit tesz, hogy kétséget kizáró bizonyíték hiányában veszek biztosnak valamit, tehát bizonyság nélküli bizonyosság. Ezért nem szoktam belemenni semmiféle hitvitába, és azt mondom annak, aki, tegyük fel, egy ateista vitatkozni akar velem, hogy nekem tulajdonképpen mindegy, hogy van Isten vagy nincs. Én így vagyok boldog, hogy én hiszek benne. Nincs kétséget kizáró bizonyítékom, nem sétál itt a földön, nem emeli fel a szembe lévő 10 emeletes házat, nekem mégis hitet és erőt ad. A hit erőt ad, hogy hiszek abban, hogy van egy magasabb intelligencia, és én annak a része vagyok, és ez támogatólag lép föl velem szemben. A gondomat viseli, a gondviselő Isten. De nem is erről van szó, hanem arról, hogy ígértem nektek egy bizonyítást. Na most, hogyha nyitott szemmel járunk a világban, és körbenézünk, akkor látjuk, hogy egy poláris világban élünk. Ellentétek között élünk. Az összes fogalmunk ellentét párokból áll, és minden fogalmunkat csak az ellentétének a hiányával tudjuk magyarázni. A jó a rossz hiánya, a sötétség a világosság hiánya, szárazföld és tengerek, szépség, csúnyaság, erő, gyengeség, súly, könnyűség, az összes fogalmunk ellentétpárokból áll, hiszen a világ létrejötte is ugye ellentétek sorozatából, pólusok létrejöttének a sorozatából áll, ugye létrejött a világosság, sötétség, a szárazföld és a tengerek, akkor ugye Isten és a teremtménye az ember, az Ádám ugye ketté vált, lett az ős emberből férfi és nő, Ádám és Éva. Tehát ugye a világunk egy ellentétekből álló világ. Nincs olyan fogalmunk, aminek ne lenne ellentéte, és nincs olyan fogalmunk, amit ne az ellentétével lehetne kizárólag meghatározni. Éppen ebből lehet rájönni, hogy egyik fogalmunknak sincs öntartalma. A szépség vagy a jóság csak a csúnyaság vagy a rossz hiányával magyarázható, ezért ami önmagával nem magyarázható, csak valami ellentétével, annak nincs öntartalma. Na most, hogyha belegondolunk abba, hogy a mi világunkban minden ellentétekből áll, ugye a régi szövegek az ellentétet a sátánnal azonosítják, vagy az ellentét szót a sátán szinonimájaként is hasonlítják, és akkor már is nem tűnik olyan félelmetes gonosz dolognak a sátán, amit ugye szoktak úgy mondani, jaj a sátán, így a sátán, úgy a sátán. Tehát a világunknak a belső logikája, hogy minden ellentétekből áll, ellentétpárokból áll. Ha mélyen belegondolunk a világnak ebbe a belső logikájába, hogy minden ellentétből áll, akkor ebből logikusan következik, hogy kell legyen ennek a világnak is egy ellentéte. Egy olyan világ, ahol nincsenek ellentétek. Ez az ellentétekből álló világ logikájából következik. Na ez a világ az egység, ez a világ az Isten országa. Így lehet nagyon egyszerűen, nagyon logikusan kikövetkeztetni abból, ami van, azt, ami nincs, ami legalábbis van, de nem látható.
Mert Jézus azt mondta, az Isten országa nem szemmel láthatóan jön el. Tehát nem azt kell csinálni, hogy nézem a látszövele, ott jön az űrhajó tetején, ott jön a felhők tetején, ott jön az Úr dicsőséges seregével, népével. Nem erről van szó. Az egy másik dimenzió. És most nem is megyek bele többe, ennyi bőven elég. A belső logikából következik, hogy létezik Isten országa, és lehet benne élni. És nagyon jó. Sziasztok, már ennyi.